Ki az erősebb? Cseremis népmese. Futott a nyúl a jégen. Megcsúszott, elesett és megütötte a fejét. Jég, erős vagy te? Kíváncsiskodott. Erős vagyok. Ha erős lennél, nem olvasztana fel a napsugár. Úgy látszik, a nap erősebb, gondolta a nyúl, s futott a naphoz. Nap, erős vagy te? Erős vagyok. Ha erős lennél, nem takarná el a felhő. Úgy látszik, a felhő erősebb, gondolta nyúl, s futott a felhőhöz. Felhő, erős vagy te? Erős vagyok. Ha erős lennél, nem kergetne meg a szél. Úgy látszik, a szél erősebb, gondolta nyúl, s futott a szélhez. Szél, erős vagy te? Erős vagyok. Ha erős lennél, a hegy nem maradna a helyén, ha ráfújsz. Úgy látszik, a hegy erősebb, gondolta a nyúl, s futott a hegyhez. Hegy, erős vagy te? Erős vagyok. Ha erős lennél, az egér nem rágna lyukat az oldaladba. Úgy látszik, az egér erősebb, gondolta a nyúl, s futott az egérhez. Egér, erős vagy te? Erős vagyok. Ha erős lennél, nem rettegnél a macskától? Úgy látszik a macska erősebb gondolta, a nyúls futott a macskához. Macska, erős vagy te? Erős vagyok. Ha erős lennél, nem félnél a vénasszonytól? Úgy látszik a vénasszony erősebb gondolta, a nyúls futott a vénasszonyhoz. Anyó, erős vagy te! Több se kellett a vénasszonynak. Felkapta a piszkavasat és a nyúl fülére csapott vele. Azóta fekete a nyúl füle. Aztán a farkára sózott egyet, azóta kurta a nyúl farka. Majd a hamuzó seprűt ragadta meg, s jót húzott vele a nyúl hátára. Azóta szürke nyáron a nyúl szőre.